Azt nem lehet, hogy elindulunk anélkül, hogy baszogatsz? Az lenne a legjobb, ha felszállna a vonatra, és akkor mindenkinek jó lenne. Menjek vonattal. Igen, ne kezdjétek már most, jó? A végén én megyek vonattal, úgyis közel vagyunk. De én nem vagyunk. kezdek semmit. És hogy akarják ezt felvinni? A lift az rossz. Hát hogy? Megmutatom, Mácról nézze, így megfogja, és hopp, felé. Mi vagy erős? Csak az a baj, hogy skinhead. Első körben nézd meg ezeket a rajzokat. Tetszenek? Nem. És izgulok. Suicide-dal fog kezdeni. Biztos, hogy mindenki öngyilkos lesz tőle. Ja, csak addig még meg se jelenik, bazd. Lesz a romba az meg. Írogatok. Írsz? Mit próbálsz írni? Meseszerű, igaz történetek. Szépen. Figyelj, nyugi már. Nem nagy cucc, csak hagyd, hogy jól felizguljon, és akkor nem kell sokáig csinálnod. Csókolom. Sziasztok! Na, jó pálya. Meg vagyunk, nyomjuk ezerre. Semmi basztatás? Semmi most, mint megszűntek volna. Nem miattam izguljál! Azért izguljál, mert te rajzolgatod egész éjjel azokat a szarokat. Ezért izguljál! Figyelj, már nem vágod. Suicide, megjött már? Itt repül, ahol repül a kis galamb. Nem kérem! Léci! Mi van veled? Veszekedés helyett inkább dugj meg. Várjatok, figyeljétek, kik azok? Azok voltak. Ezek azok? 100%! Csumi! Csöcs, mi a pálya van vele, te? Ne, Léci, nem a sztoriba vagyunk, köszike.